fog menni? Aha. Na, próbáld egy étel. Hm? Állj föl, és akkor... Jó. Oké. Gyere. Most így van a többi. Ennyi van csak? Hát most ennyi van benne, hát a többi megy, mint a hülye. Várjál, kihozom onnan őket. Na, gyere ki. Gyere ki, gyerek. Gyere ki. Jó, jó. Gyertek ki. Gyere ki. Jó van. Na, vedd vissza a kezed, hogy ne egyezél, mert félnek szerintem. Jó, így is. Különben nem dilik. Jó, na majd jönnek be a lányok, jó? Jönnek be, és akkor majd utána ezek ráér. Így is kiengedjük a hímeket. Jó, állítsd le!